Na, jó napokat kívánok mindenkinek. Itten mostan érezted a... milyen neve ennek a játéknak? Build a boat for treasure. Igen, a hang az egy szar darab. Na, bocsánat, de ezt máshogy nem lehet írni, nagyon rosszor. Mert karácsonykor lesz jobb mikrofonom. Na jó, vágjunk bele. Na vágjunk bele. Mikrobi, de gyere. Megyek ma. Levertem a mikrofonomat. Na. Lőtt a mikrofonja. Na építsen. Ugye levettem a mikrofonom. De levertem, most mit csináljuk? Nem az én hibám. Igen. Megint szöntjémet. Megkészítettem a telefonom. De mit csinálsz? Ilyen lesz a hajó-e? Jó lesz. Kezdésnek jó ez. Arra, hol a motor? Nagyon jó. Én vezetek. Állj be mögém, vagy gyere mögém. Mögém mondom. Upac. No. Hogyan tudunk? Indul. Te irányítod te. Te irányítod, nem abban. Szóval, hogy itt egy dolgot beleütt, akkor tudod irányítani. Várja. Hát ez nem irányítódik. Mi? Ami mögöttem van. Ohaj! Üntütütü. Ah, figyelj! Ó, ezt bontják le a hajót. Az a gond, hogy a Noelnak is így a hangja nagyon szar. Mert Én nekem ide jó. nekem valami szar van itt. Most mikre? Jöttem. Újra énektük. Mi megy ez még? Csak picit húz jobbra meg balra. Jó, hamar vége lesz amúgy, ez jó rövid videó. Jó, nem lesz rövid, de egy 10 perces még. Aztán... no, te mindjárt meg... Én propellerem nem megy. Jaj, ez Nem sebez! Az visszagyűjt. Jó, mindjárt megdőlünk, skacok. Valaki így megy előttem-e. Valakinek a roncsa bocsánat. Valakinek csak a roncsa megy itt előttem. Nekem is mindjárt csak roncsa leszem. Hívjuk ma a cseresznyéknél vagyunk. Én tudod csinálni? Iratkozzatok ma a főhat, az a 4 feliratkozó az elég szar. Jó, nem. Kezdésnek okés. Néznek optik is. Mert májban is szitott, hogy végjen csak. Annyit látok, az is eltűnik. Nem, csak az, hogy mi ez a 10 feliratkozó kövök van, hogy alszássam a komolyabb videót, mert tudjátok, Jézusom, de laggolok. Tudjátok. De ideigeznek, semmi baja nem volt.
tudinál. Okvetlen. Jó, inkább meghalok. Ugyan meghalok. Na. Megy be. Hajónkot. Te már építed azt a csotromat? Beszélsz? Gyere, ebbe! Ebbe, ez mi? Ó, mit csinálsz? Az egy ellenfél? Ez egy yeti. Ez ott nem vagy ház. Ez egy yeti. Gyere, ezt a világon a legjobb hajó. De most tényleg csináljunk már jó kis keskeny hajót, amit lehet is irányítani, jó? De Tia, hány euróért ülnétek ebbe bele? maximum 20. Sef, mi? Miről beszélünk? Mi? Hát én ebbe ingyen beleülnék. Ilyen még utazásnak. Na, ennek ilyen utalvák visszaszívjuk. Mennyit tudtatok azt erre rányomni? Amennyit csak lehet. Te még nyomott száj. De ez még van. Na! Ez mi volt? Bombázott minket. Mert ez megbombázott, he. Ahely! Na jó, zsák. Mehetünk szerintem. Figyelj. Én vezetek. Kilök a partnerú. De gyere már a lunch. Meg itt vagy? Nem, üdültem meg. Ja. Ez mi? Ugye ez ki? Várj, megyek. Ez egy ember? Igen. És ez nem is bontsa a hajó. Ahaj. Ma szétkapta a hajó. Mi van csöves gyérítókra, hoppá. Akkor már én írnak. Hát ez nem célod. Ahaj. Na, Mondja, ahaj. első játékunk az van. Egyből mindig kipártak. Nézd meg a csipás, az merre megy. Ó, megdögöltem. Még odaadtam egy mit elirányítom. Amúgy, ez jó dolog. Még építsed a újat. Meddig itt odaadva el vagyok. Mi bű? Ja, nincsen a lapanyag. Ha nincs. Legalább nincs itt ez a zavaró tényező. Amúgy meg írjátok meg amúgy kommentbe, hogy milyen videókat tegyek föl, hogy legyen, ha van mondjuk, igen, milyen videókat tegyek föl. Jelenleg letört a hajónak a eleje meg a halkúja. Ja, megyek én is, várja, utánad megyek. Mint a sodródok. Várja, mindjárt megyek utánad. Na, ez ma személyes leesett egy kezem meg a hajam. Megyek utánad, várja. De már én nem is ülök, én már csak állok. Jó, én majd Állok ülni. ezen a fal kövön. Hát én majd ülni fogok. Opsi-mopsi. Meg el se indultam. Megkanyarodik, figyelj. Hát Motra- figyelj, én is kanyarodok, csak nem úgy, ahogyan én akarok. De leggyorsabb halál. De várjál, mert hopsi-mopsi. Foxy-moxy. Noel, ugye Én is vagyok a cukrosban. azt kellett volna adni a csatornának a Foxy-moxy nevet. Az blokkból áll egy egész hajó, és megyek. 8 blokk, és megy. Milyen jó dolgod van, hogy te még rájössz, iket számogatni. Hát
térre, és itt találok egy kézzel kopasztom. Egy kézzel állok. Igen, mert leesett a mag. Kopaszol. Na, az majd nem tetszik, lövöldött nekem a talajúba. Na! Jó van, meghaltam. Ez van. Ezt kell szeretni. De, jaj, te ma itt kaptam. Gyorsan valamit tegyél rá, egy motrot. Motor. Most amúgy ez mit jelent, hogy ide húzott egy csíkot? Nem értem ezt a játékot. Van megy a propeller. Követ az össze. Ugye? Uff! Hát ez nagyon jó. És most nem egy mi lesz? Csinálok valamit. Jó. De gyere ma! Hatodik azt Arra megyek meghalni. Miért is megyek meghalni? Jó, még egy 4 percet, aztán vége. Mert... itt hova gyűjtöttél? Gyötör a fájdalom. Tudod mit? Én most itt szépen megfogom. Megépítem a világ legjobb hajóját. Fogok építeni egy nagyon jó csodahajó. Jó. Luncsolunk szív. Azt figyelj! Nagyon sokat kaptam, Primonyék. Primonyék, én már megyek. Jó, Primonyékémat. Ja, hallóma. Én egy 2 vastagságú hajót csináltam. Akkor még ennyi van. Hulkó. Földültem és meghaltam. Ugye jó. De csak 10 óra. Na. Itt a menü. Szerintem fejezzük be úgy ezt a videót, hogy nyitok. De jó. De kaparóeszköz. Kaparóeszköz. Hát nem az. Nanoló, gyere a spawnra. És még ezt az 5-öst is kinulla, jó, nem nullázunk ki magunkat, ez az egy nulla. 2 dolog. Gyere a spawnra. Itt ennél a csodahajónál itt szépen lehet is. Azt én nagyba csalok a hajóba. Na arra van nekem még ezt valahogy át is kötenne, mama. Hú, mama. Várjál, majd jövök át hozzád. Nem tudom eldönteni melyik skint, hogy ezt a skint használjam, vagy a másikat. A kis gripi. Kis gripó. Ez Gyűszma. a hajóhal? Hova? Gyűszma. 7 o'clock. Ez a mikrofon, amúgy egy 1000 éves mikrofon, de majd karácsonykor lesz jó mikrofon, mondjuk. Úgyhogy, ja, lesz kamerám is. Úgyhogy jó lesz. Én már többet fogok tudni, mert egy napja videózok.
Úgyhogy igen. Szóval van. Gyűjtsma! Gyűjtsma! Ez még megy? Várjál, én még útnak megyek ebben a hajóval. Igaz, hogy inkább futok. Várjál, én megyek előző hajóval, ami el van dőve. Ja. De még előbb eldőlt. Mi előbb eldőlt. Én ezt a videót szerintem hónap reggel fogom csak föltenni, de szerintem nem is nagyon fogják megnézni. Jó lenne. Na. Na spawnom vagy? Itt a feketéknek a spónja. Gyere ide. Kik azok a feketék? Most mi vagyunk külön izébe. Mert én külön terveztem elindulni. Hol van ez a feketék? Gyere ide te! Gyere Oda ide! belemész, hogy menü, Teams, és ott meg Témesz. A hiába csendzsől. Na, hol vagy? Na köszönjünk el, szépecském. Ide. Na, köszönöm mindenkinek, aki itt tartott. Ma itt fogtok. Igen. Tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljatok. Na, ennyi. Majd hónap jön ki videó. De milyen hónap? Nektek máma, de nekem hónap. Úgyhogy csátok.